Nagyon szép vagy, kicsi. Vannak benne ezek a kis ezek, barna foltok, nagyon helyes. Most videózod? Nagyon cica. Na, majd ha hazamegyünk, akkor felrakom, jó? Aztán akkor felrakhatom? Mert hát ti vagytok a gazdák, de... Felnyugodtan. Gyönyörű kisfiú. Világhírű lesz. Ja. Vannak nyuszis csoportok, ha érdekel. Van a nyuszim, a törpenyuszim, van a nyulak kedvelői, de meg ilyenek. Ha gondolod, akkor ott elég jó fejemberek vannak, legalábbis van sok, akik jópofák, fiúk, lányok vegyesen, meg mindenféle korosztály. Lehet ám mutogatni, meg hát megbeszélni a nagy okosságokat. Mikor mit csinálnak a nyuszim? Most a nyuszim csoportban mindig vannak versenyek, most kitaláltuk, hogy legyen ilyen, hiszem, ugye nem a Foltika, az egy kisfiú nyuszink van, marha sokat udvarol, és akkor nyúnyognak, hogy nyúnyognak, magyaráz. Aztán múltkor mondtam, hogy legyen ilyen hangverseny, aztán most annak lesz pont az időszaka, 25-ig lehet mindenféle nyuszi hangot, tök mindegy milyen hangokat, így egy kis videót beküldeni, aztán lehet nyerni is. Na, küldjük be, akkor most küldjük be.